Nézd meg már, adesso hallottam. Che grande! Come ci sta grande ci sta. Köszönöm szépen. Vigyázz, most sikul a főt. Ja, Istenem, hogy örülök, megjött a... Ja. Hogy örülök én annak, hogy megjött a tél. Bent örülsz a télnek? Örülsz a télnek? Ha örülök, igen, akkor gyere, takaríts le. Na gyere, hoppá, takaríts le akkor. Menj porlát, hoppákit. Megítsák? Hopp, fej. Kimussuk este. Megoldod? Nem baj most. Tegnap angyalkáztunk, meg is van az eredménye. Itt vannak, és már is fog jönni apuméknak az angyal. Ez a fejvédő és ez a szerszámtartó polc az apumé. Ez a szemüveg, meg ez az orrvédő, ez a Rudié, az a Bendeguzé. Az meg mindegy. Úgyhogy menjünk be. Jó reggelt, Rudi! Hogy tetszik? Jól tetszik. Megjött az angyalka, kellemes ünnepeket. Ja. Ez neked jött az angyal. Szipóka? Szipóka, és ott még van más is. Hi-hi-hi. Hajhelyes. Hallod, és azon a polcon ott belül nincsen? Ez tiszta ürás ottan? Na megvan, amit keresték. Hű, heuréka! Mi, a poharak? Heuréka, igen. És akkor ma együtt olyan széketes, hogy én legyen fel rendes székünk. Heuréka. Milyen kérdőréka? Hát heuréka. 6 barna kávécsészére gondolsz? Igen, és még kell... Még 6 valami. Még 6 valami. Anya, megvan! Itt van! Bizonyíték. Ma hazaviszem. Itt van, de tudja, jaj, csak annak fületlen. Igen. De 6, tessék. Igen. Juppi! Juppi. Mehetek ebédelni. Nem kaptam. Majdnem ebédet kapok. Én most igen. Nem mindegy, ahogy nem kaptam volna, de... Most van kifogásom, hogy menjek anyumhoz kajalni. Visszaviszem a poharakat. Na, gyere egyet dolgozni. Most már ez is megvan. És... nem dolgozni. Rudinak nagy kedve van dolgozni. Főleg itt, hogy megjött az angyal. Ma van, amivel dolgozzon. Egy. Még csiszolót hoztam neked. Csiszolót hoztam neked. Ez azért ilyen alacsony, mindig kérdezték, hogy miért ilyen alacsony, az azért, amikor jössz, akkor így lehajolsz, mondod, hogy jó napot kívánok. Az angyalka megjött apumnak az irodájába, ott van. Csak teszünk rá egy masnit, hogy nehogy ne vegye észre.
Na, nézzétek meg ti is közelebbről. Szerintem ennél jobban nem kell elkomplikálni. Ott van a mostni, lehet tudni az ajándék. Csókolom. Jaj, van egy ilyenünk, ne. És kiírta alá. Haha. Na lassuk. Kommentbe írjátok meg, hogy kinek az aláírása. Ma ilyen nap volt, hogy angyalkáztunk. A hangulat további növelése érdekében úgy döntöttem, hogy egyet flekkenezünk, taxit engedjük el. Azért, hogy flekkenezzünk, nem más hova jövök, mint... Haha. Na, itt majd választunk valami húst, amit megsütünk. Ez a száraz. Nem értek én hozzá. Jó, olyan kérek szépen, kezit csókolom. Igen, én csak rám telek, én most az első, hogy nekiállok sütőt. Most az első? Igen. Nézd Én meg. azt tudod, azért lesz. Hol? Én azt tudod, lesz. Van. Menjünk oda. Jó, segítséglek, ugye? Menjünk. Jaj, drága húsika. Azt mondja, 2, 4 vagy? Menjünk vágja. Hát, vagy 5 szalát, 5, igen. Megvettem a kellékeket. Most fehér abrosztár ittek. Ja, örülök, hogy sáros volt a funga, és fehér abroszt összemocskódta. Itt a hús, bors, hoppá! Ez mi? Ez nem az. Ezek alkatrészek, ez más. Ez egy új projektnek az elemei. Értem én, de kell húspotyolós, az nincsen. Még ilyen is van nálunk a cégnél. Na, ezt a húst meg kell potyolni. Hát az fog történni, hogy készítünk egy húspotyolót. Kalapáccsal azért nem illik megkalapálni a finom flekkenhúst. Álljunk neki, és csináljuk meg a kalapácsot. Nem tudom neked mi kell, de tudom, hogy én itt bele vagyok késve. Hasam kórog, már 4:45. És még a kloffolós állós. Így készítünk klopfolót, zoom, és megvan a klopfoló. Egy kicsit megcsiszoljuk, és lehet már ütni a húst vele. Kicsit palljuk le a korpát, hogy ne legyen rágós a hús. Hát már mi szőrös vagy, hogy mondják, szalkas. Szerencsére ezelőtt a művelet előtt kezet mostam, tegnap este. Dehogy ne. Gyere, nézzeget, így jó.
Jó illat van ma? Megyek gyorsan, megterítem az asztalt, legyen kész a kajálásig. Na, meg van terítve az asztal a céges bulihoz. Van pálinka, van narancslé. Ez az, finom házi kenyér. Direkt ára az eseményre rendeltem, házi. Ő készítette. Vagy a felesége? Ki? Feleséged vagy te? Na, akkor köszönjük Melinek. Úgy. És ezek lesznek a villa helyett. Már csak ilyenünk van. Így el megtámasztott, bicskával felvalgott, kázi csókolom. Én tudni kell. Na, ez van. Mindenki onnan veszi. Anika a sporrat ne tétel. Neked késed van, én ezt hoztam neked, ezt a kést. Hát, és másoknak? Hát mindenkinek van bicskahaja. Hogy? Székelyeknek van bicskahaja. Na, Rudi, befejezni a munkát, és jönni enni gyorsan. Jó. Itt van a villa. Villát keresed? Ezt Tessék. így el kell vágni, itt és mindenki innát lesz. Jó. Jaj, Rudi, elájulok. Gyere, nézd meg, milyen finom. Jaj, nézd meg, milyen, hogy néz ki. Na, ne haragudjatok, most egy kicsit dolog van, úgyhogy majd melenkezünk. Hello! Nem akarok magamnak való lenni, legalább lefilmezzem nektek, hogy néz ki. Hogy vedeli a pálinkát, Istenem, de nézd meg, lemegy teljesen. Még öntsünk-e? Apja, hogy ízlik, amit sütöttél? Most tűzsüttem, én csak vettem. Tetted, vetted? Az ájdat, én még tettem a Én még ezt sem tudom megcsinálni, na nem baj, de legalább megszerveztem. Az sikerült. Na, megvan a fokunk. Be van állítva a cucc. Hadd lássuk, sikerül elrontani.